dear colleagues and friends all over the world, you who are sharing with us our enthusiasm for Homer. Here we are in Budapest at the University of Theatrical and Film Art. Behind me, they are the students of the first year of acting. And they will show you a scene from the third book of the Iliad, the first meeting of Paris and Menelaus. Let's start the performance. És miután vezetőikkel mind rendbe verültek, madarak, lármázva, zsibongva vonultak a trószok. Mint amit ő darva krúgása lehalszik az égbe. Menekülve a vad téltől, meg a szörnyű viharsz. Okeánosz hulláma fölött zajosan tovaszálnak, spügmájos népnek hordozva halált, veszedelmet, hajnalégből csapnak alá iszonyú viadarra. Ám az erőt lehelő nagy akhályok csöndbe haladtak. Lelkük vágyakozott a veszélyben védeni egymást. Mintha ködöt hint szét a nótosz tetejére a hegynek. Pásztornak sose kedveset, ám tolvajnak az éjnél jobbat, mert csak kőhajítást ér a látni. Lábuk alatt ugyanígy támadt por fellege tüstént még közeledtek, mert a mezőt sebesen befutották. És mikor útjuk után egymás közelébe kerültek. Gyasz! Isteni képű Alexandros szállt trónsorok élén. Válla fölött párduc bört hordva, s a jó élő lándzsás kardot, s kezében a két jó érchegyű lándzsát rázva. Kihívta a legderekabb argív daliákat, hogy vele megverekedjenek. Ott, a dühös csatatéren. I've got the woman. Rögtön, amint meglátta Árész kedvenc Menelaosz, nagy léptekkel mind sietett seregének elébe, úgy megörült valamint az oroszlán, hogyha hatalmas testre talál. Szarvasra akár, vagy vadkecskére, és éhesen mohó nyeli húsát, bár ha magára fürge kutyák törnek már, és viruló delírjak. Így megörült Menelaosz, amint meglátta a fényes arcú Páriszt, mert hitte, hogy itt áll bosszút a csalfán. Fegyveresen szökkent szekeréről, nyomban a földre. We got the power. Hát, hogy az isteni szép Pariszőt meglátta az első hadsorban, kedves szíve megdobbant kebelében. És vissza a népe közé hátrált, hogy a vészt kikerülje. Mint aki sárkányt láss, meghőköl a hegyszakadékban, s megfordul. És megfogta a lábát lent remegésre. Hátrá visszafelé. Halóványság szállta meg arcát. Így süllyedt ismét vitéz trószok tömegébe isteni képű Parisz, megijedve az Atreidától. Hektor látta. És ekép válaszolt goromba szavakkal. Gyász, Parisz! Arcra remek, csábító, nőkbe bolondult. Bár ne születtél, vagy pusztult el volna, te nőtlen! Én bizony ezt kívánnám, s több lett volna a haszna, mint hogy ilyen szégyen légy most mindenki szemében. Hisz bizonyára nevetnek rajtad a fürtös akhályok, kik jó harcosnak hittek, mert annyira szép vagy arcra, de lelkedben nem akad sem erő, sem merészség. Hello, no, I don't know what the fuck is going on. Hector is dreaming Paris out. No phone, please! Így ember létedre, kiszálltál fürge hajókkal! Tengert átszeltél, jó társakat egybetereltél, s más néphez kevered be a szép asszonyt eloroztad távoli országból, ángyát gerelyes daliáknak! Várat, apát, egész népet kárára, bajára, ellenség örömére, gyalázatjára magadnak! Lá, ugye nem várod be Árész kedvelt Menelauszt? Megtudnád, kinek őrzöd most viruló feleségét, s nem használna a lant, s mindaz, mit adott Afrodité. Itt ez az arc, s ez a haj se! Midőn porral keveredsz el. Gyáva a trójai nép, máskülönben már bizonyára kőből volna köpeny rajtad, hisz oly sok a vétked. Hektor, ennyi igaz,
joggal, nem jogtalanul szívsz. Sziklaszilárd a te szíved örökkön akár a szekerce, mely átvágja a fát, mikor értő férfi a törzset bárkához hasogatja, s erőt ad a férfi erőhöz. Ennyire nem remegő a te elméd is kebeledben. Mégse gyalázzad ajándékát arany Afroditénak. Nem vedhetjük el azt, ami isteni, híres ajándék. Istenek adják, ember meg nem szerzi magától. Most, ha kívánod, hogy viadarra, csatára kiálljak, ültess csak le a trószokat és az achály daliákat. És középre ereszhetek engem és hős Menelaoszt, hogy Helenéért és minden kincséért megverekedjünk. És amelyik majd győz, s derekabb leszel ebben a harcban, fogja a kincseket és vigye el békében az asszonyt. S kössön a többi barátságot, s vágván igaz esküt lakjátok ti rögös Tróját, s ők meg térjenek vissza lónevelő Argoszba, s Achály szép asszonyú földre. Pardon.